készül, csak személyesen neked készül, de mások is megnézhetik. Ezt egyedül építettem a Minecraft Pocket Editionben. Nehéz volt egy kicsit, de egyben könnyű is volt. Itt a pálya, kezdjük. Felolvasok mindent, amit írtam, de sajnos azért videóból foglalom, mert nem tudtam elküldeni neked. Készítette Szilárd 99, YouTube nevem, Pénzes Mihály, így kezdetek nélkül, fordulj meg, itt van a gyémántalma és Ice Blue Bird. Csak neked, csak külön, csak is neked készítettem. Ezzel a két kezemmel, ezzel a két kézzel, ami itt, és a túlsót, amit nem látszik. Ezt én csak neked, csak most külön neked építettem. Meg is mutatom közelebbről. Csak leütöm a pókokat, innen ne ideges. Takarodjatok! Takarodjatok a gyémántalmáról! Gyémántalma, megvédelek. Itt a gyémántalmád. Itt a neved. Csak nem fér ki. De. Ezt le is fotózhatod, egy kicsit így hagyom. Legyen időd lefotózni. Mert én ezt csak is neked készítettem. Senkinek nem készítettem ilyet még. De remélem eljut hozzád a videó. És megkérlek szépen. Ha eljutott, akkor nézd meg. Neked készítettem. Neked küldtem. Csak nem jött el meg olyan map. Ezért most videóba foglaltam. És Szilárd voltam. Tetszett. Nézd meg a többi videómat. Szia! Sok szerencsét a YouTube-ozáshoz!